készültünk egy ilyen kemény, izgalmas mérkőzésre. Természetesen igyekeztünk hamarabb eldönteni a meccset, de az ellenfél nagyon bátran, nagyon közösen játszott, és arra, amire számítottunk, ilyen veszélyes kontrákat vezette. Szóval én szerintem ilyen meccseken nagyon fontos, ahogy elmondtam is most az öltözőben a srácoknak, hogy ez a csapategység és a egyéni játékosnak a charaktere nagyon fontos. Ez a charakter dönti el egy ilyen nehéz mérkőzéseket. És nagyon örülök, hogy sikerült ma a legjobbat megmutatni a srácoknak a pályán, és megérdemeltünk győztünk. Összességében mik a mai találkozónak a legfontosabb pozitív tapasztalatai, amiatt mondjuk megdicsérte őket az öltözőben? Hát mindenféleképpen, ahogy elmondtam a meccs előtt, hogy nagyon fontos minden játékosnak a szerepe, valaki kezdeni fog, valaki beállni, és megint nagyon örülök annak, hogy a beálló játékosok segítették és lendületet adtak azoknak, akik már pályán voltak, és szerintem elsősorban kívánném azt, hogy tényleg egy csapatmunka volt, és csapatgyőzelmet szereztünk. Feltűnő volt, hogy az izgalmas volt a vége, nem dőlt el csak a hajrában, de mégis azt kiabáltad a játékosodnak, hogy nyugalom, van még idő. Hát igen, néha nyilván felpörögnek az események a pályán, és nehéz tartani. Koncentrálni. Láttam, hogy a csapat kezdett egy kicsit izgulni és kapkodni, ezért mondtam, hogy nyugodtan játszanak, mert fontos tartani azt a vonalat, amit gyakorolunk, amit edzünk, amit, és bíztam benne, természetesen, hogy ez meghozza az eredményt. Így is sikerült, meg is hozta az eredményt, ez a türelem és ez a higgadság, mondjuk úgy. Nagyszerűen sült el a cseréd, Lőrinci Attila gólszerzőként állt be, és megrúgta a DVTK első közvetlen szabadrúgás gólját ebben az évben. Hát igen, szerintem nagyon jó sikerült a gól, nagyon jó rúgta el az Attila. Ezt gyakoroljunk, maradt edzés után gyakorolni, még pár játékos is, szóval itt mondtam az előző szabadrúgásnál is most is, hogy vállaljon el. Jó lövés volt, gratulálok neki, gratulálok a szurkolóknak, szerintem ez egy gól, amire emlékezni fogunk.